Be szeretném mutatni a Svox Mariska hangfelolvasó programot, és arra is válasz fog kerülni, hogy egy kérdező kérdezte az Android oldalon, hogy lehet-e olyat, hogy SMS-t felolvasson. Igen, olyat is lehet, csak ott be kell állítani. Először is le kell tölteni a programot a Play Market áruházból. Nekem ez már megvan, ez a Svox Hungarian, megvásárolva, telepítve, pár száz forintba kerül, ez ugye meg kell adni a kártyádnak a számát, a hátulján lévő biztonsági kódot, stb. És ezt egyszer kell megcsinálni. Hát persze, hogyha lejár a kártyád, akkor sajnos lehet, hogy másik Gmail címmel kell beregisztrálni, mert még újratelepítéssel is nem nagyon akar belőle kimenni, mert én megpróbáltam, és egy másik kártyánál ugye egy új Gmail címet kellett regisztrálnom ez a dologhoz. Na a lényeg az, hogy erre már utána ingyen kapod a frissítéseket, bármilyen programra, ezt nem kell többet megvenni. Na most ahhoz, hogy ez működjön, a beállítások menüben a nyelvi bevitelnél a szövegfelolvasó opciói menüpont alatt a Svox Classic TTS-t kell bejelölő nézetezni. Itt jobbra tőle van ez a fogaskerékszerű ikon, arra rákattintasz, itt különféle beállításokat lehet végezni. Na most. Én nagyon bosszantott az elején, hogy rezeg meg mindenféle dolgot csinál. Itt van a resettel back. Talkbot crashet. Ez külön itt itt nekem itt helyezkedik el, de ez két ikont helyez ki. Ahogy tulajdonképpen be tudod állítani. Tehát a talkbot beállítás preferens, és itt belemegyünk, és itt engem zavar visszajelzés rezgéssel, hanggal, stb. Ezt én feltétlenül kivettem, mert nekem ez nem kellett. Tehát itt be lehet csak mindent állítani, és vigyázni kell a mozdulatokra, hogy nem véletlenül is bepipálódjon valami, mert utána nem fogod tudni, hogy mi a probléma. Tehát ezzel meg vagyunk. Bemutatom, hogy például most be van állítva a hangszintetizátor, hogy van nekem ez a Cool Reader nevű program. És itt például kiválasztok egy tetszőleges Word-öt, felolvasás. Az emberek, akik a mulandóság farsangján összeakadnak egymással, maskarát viselnek, és az állarca alatt sokszor nem ismernek rá saját testvérükre sem. Aki azonban tudja, hogy a legjobb barátja, rokona, szellemének kedves, régóta nélkülözött társa az, akivel egy idegentest rövid időre felöltött jelmezében találkozott, nem törődik a külsőséggel, és csak a lényeget, az ősi valóságot szolgálja a másikban. Forrás, J. Az emberek, akik a mulandóság farsangján összeakadnak egymással. Na hát ezt még egyszer fel akart olvasni. Most közben azt is nézem, hogy majd ha üzenetet ráküldök, akkor jó, tehát akkor ez megvan, és innen kilépünk,
És most bekapcsoljuk a beállításoknál a kisegítő lehetőségeken belül. Csak itt el nem fog beszélni, és itt van benne egy olyan menüpont is, hogy felfedezés érintéssel. Ez egy nagyon különleges funkció, ami vakoknak, illetve gyengéllátóknak van kitalálva, és lényegében múltkor én egyszer véletlenül ezt bepipáltam, és nem tudtam, hogy működik, és nem akart nekem működni a kijelző, és nagyon megijedtem, hogy mi történetet. Hát kiderült, hogy ugye koppintás, meg csúsztatással lehetett az ikonokat mozgatni, tehát erre külön rá kellett jönni, de végül utána a felolvasásnál erre rájöttem. Most itt belemegyünk akkor a segítő lehetőségekbe. A Talkback programot ugye bekapcsoljuk. Itt már ír egy szöveget, hogy személyes adatokat, és stb. Fog összegyűjteni, ezt engedélyezzük, leokézzuk, már működik. Talkback. A Talkback beállításai. 22/3 12. elem látható. 22/6 15. elem látható. Rampower Free. Jó, most én bekapcsolom a visszajelzés felfedezés érintés. 22/7 16. elem látható. Na most ő így beszél meg én is. Felfedezés érintéssel. Bejelölve. Egyből Felfedezés érintéssel. Jelölő négyzet. Bejelölve. Igen, Beszédre list. Nincs bejelölve. csak most ez Felfedezés érintéssel. Felfedezésé. Hangerő. Média elemek hangerejével egyező. Beszédre visszajelzés hanggal. Jelölő négyzet. Tehát ezt úgy tudom csúsztatni, hogy most két ujjal, kb. Pár centi eltéréssel tudom tolni a képernyőt, mert ugye mint egy vakember próbálok itt igazodni a dolgokhoz. Egy koppintásos kiválasztás. Koppintson az aktuálisan kijelölt elemre a kiválasztáshoz. Kísérleti funkció. Jelölő négyzet. Bejelölve. Igen, be van jelölve tényleg. Na most én itt a főmenüben nem fog kimenni, mert ugyanitt így kell vele majd kicsit kilódni ezzel a csúsztatással, a koppintással. Tehát nem egy normál mozdulatot fogsz tudni végrehajtani. Nincs bejelölve. Úgyhogy most ezt kiveszem itt belőle, hogy ne akadályozzon itt a bemutatásban. Ezt bemutattam, mint egy plusz funkciót. Felfedezés érinti. Riasztás le. Okágomb. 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 A Talkback beállításai. Tehát rá kell koppintanom, és nagyon nehezen tudtam belőle kivenni a pipát a felfedezés érintéssel. És most kilépek belőle, és megnézzük ezt a üzenetküldést. Talkback. Kisegítőleg beállítások. Tóusvíz kezdők. Page 4/5. Page 3/5. Page 4/5. Közben látjátok ezt a szép őzikét. Page 5/5. Ez egy nagyon szép háttérképernyő. Fölötte egy kis kék madár. Ott a útjelző tábla, vagy útjelző fa oszlopán ül, most el is repül. Nagyon aranyos dolgok vannak ezen. És most megpróbálok ráküldeni üzenetet, csak meg nem engedem, hogy kikapcsolja, meg akkor utána kézimbevitel. Tehát fel fogok olvasni az SMS-t, azt akarom itt bebizonyítani. Rampower Free.
Saját. Velem beszéltél, nem tudlak privére hívni. Na hát most mindent felolvasott egyszerre, mert azért be van állítva, hogy a elküldés sikerességéről kapjak vissza egy visszajelzést, azt ugye azon beállítva üzenetet érkezett, közben felolvasta a elküldött üzenetet is, ezt elvileg csak egyszer fogja felolvasni, ha jól tudom. Üzenetek. Igen. 2/1 második 1/1. Elem látható. Üzenet megjelenítő. Igen, nem olvassa fel még. Vége. Tehát nem olvassa fel még egyszer olvasta fel, amikor megkaptad. Üzenetek. Üzenet megjelenítő. Üzenetek. Tóusvízkezdők. Jó, tehát most kikapcsolom a hangbemondást. Pageöttó főtt. Megnyitotta a mappát. Beállítások. Bezárta a mappát. 17/7 kisegítő lehetőségek. Talkback. Riasztás leállítja. Ja, most ki van kapcsolva. És ennyit szerettem volna erről a programról, tehát végig is működik az is, hogy az üzenetet felolvassa. Tehát, hogyha nem kérsz üzenet visszajelző hangot, például, mint ami nekem is, hogy üzeneted érkezett, akkor az nem zavarja be a felolvasott szöveget. Tehát, ha ezt kikapcsolod, akkor fel fogja olvasni, de ezzel egy időben minden érintést, mindenféle ikonra való mozgást fog mondani neked. Tehát ezzel együtt fog társulni. Hát ennyit szerettem volna mondani, és köszönöm figyelmeteket, és használtok egészséggel ezt a programot. Sziasztok!